De most úgy önállóan csinálod előre, oldal, hátra, és majd szólok, amikor oké. Jó? Mehet, tessék. Gyerekek, Zenfo magát. Zenfo magát. Kicsi Monjino Káje és Guru Szerelő. Jobbra-balra. Közben cserélgetve a lábad, úgy van. Itt is tessék a másikon is kell. Ugyanez hármat. Jó? Usiro magát. Oké, prima. Oldalra. Jó? Gyakornál remek. Gyuri, nekik gyakornál. Gyakorolok, igen. Na, hagyd nézni. Gyakornál rá. Megfordulok újra. Nem vagyok. Arra felnézel, és hol arra. Azaz. Jó, gyertek vissza. De jó nagy kézben látod, nem kell úgy. Még mi van, hogy legyen egy kicsi gyerek. Szabaki cucinokat. Megvan mindenkinek? Szabaki cucinát. Szabaki kárpalkítéseket. Tessék már.
száj. Figyelem, Giordano 2. Giordano 1. Hét szállás, még egyszer, Giordano 2. Megvan mindenkinek? Giordano 2. Flop. 1. 2. Számolok várni. Száj. 1. Úgy megkapod. Szépen, nem kell gyorsan, szépen. 4. Száj. Giordano 1. Gedán, mi a Gedán? Ja, 1. 2. Száj. 1. Gedán. Gedán az melyik, hol van a Gedán? Azt a tudod. Gedán az a fő alapú. Gedán. 1. 4. Száj. Ó, te futó, kitennek. Az nézd, szépen. 1. 4. Száj. Tessék oda figyelni. Újabb összezárva, hüvelyk úgy behajlítva. És egy kicsit behajlítva. 1. Hát az nem, ilyen csutót nem hiszük, hogy így átlátod az úgynevezett összezárva. 4. Száj. Urasítok. 1. És látod, én látom a te csak kezed, vagy csak úgy lazáltam, hogy amikor ütön, akkor meg kell tenni. Igaz? Ez már biztos az új jó helyzet. Laza kézzel nem. 4. Száj. 1. 4. Csak így nyújtsak. Hát amikor gyerekek, a húzó, az folyamatos